Kacok, ismét itt vagyok én, Cornél, és most szereztem egy kis pénzt. Látjátok, hogy már van 3 gránátom, és 999 dollárom. Tudjátok, megütök egy embert, hogy legyen még annyi, hogy 1000 darab legyen. Ilyen, volt nála pénz. Akkor fussunk. Szerintem inkább ne legyenek. Ó, szétlövöm őket. Látjátok, egy ütembe futottak. Hé! Megállni! Hé! Magának olyan jó autója van. Szálljon ki! Ilyen még soha nem volt. Jó van, azt hiszem már volt. Igen, ez volt. Igen, ez vezettem a legelső GTA 5-ös videómba. Emlékeztek? Ez volt csak fehér színűben. Na, akkor megkeressük, hol van a katonaság. Ott. Na, gyorsan elmegyünk oda. Ezt ellopunk valamit. És egyébként meg azt szeretném mondani, hogy képzeljétek el, hogy a tankot nagyon nehezen lehet felrobbantani. Képzeljétek el, csak gránáttal, bombával, vagy a rakéta vetővel lehet csak felrobbantani. Úgy nem lehet, hogyha úgy oda mész az olajszállító kamionnal, amit én szépen egyszer felrobbantottam. Mert nem az. Elnézést, csak leveszem a kulcsimat, mert azért ez bélelt. És akkor menjünk. Olyat robbantottam fel, szerintem láttátok azt a narancsárga autót. Na, azt robbantottam én egyszer fel. Nem, itt sincs. Hello? Na, gyorsabban, siessünk, el kell menni a katonaságra. Elnézést kérek, de majd ki kell törölnöm a Cash Opening játékot. Szerintem ti ezt az előző videóban hallottátok is, mert kellenek akkor a videókhoz, és akkor ki kell törölnöm azt a játékot, de ne aggódjatok, mert amikor majd lesz telefonom, akkor ugyanígy a tablettel fogok videózni, de a játékaimat letörlöm a tabletről, hogy több videó lehessen a csatornán, és majd átrakom a telefonra, hogy ne okozzon olyan sok helyet. Nehogy azért úgy csináljuk, hogy nem mutatok be. Látjátok, ott van a katonai gép. Az kell nekem. Ott az. Fú, de imádom én a katonai gépeket. Na figyeljetek, skacok. Itt van a katonaság. És mi most szépen betörünk! Go! Let's go! Itt a katonai helikopter, vagy gép, vagy tudja a faszom, hogy ez mi. Na go! Ott van az a rakétás, de engem nem érdekel. Most akkor ezzel megyünk. Basszus, csak egy tank ne jöjjön. Na menjünk. Go, srácok, go! Ajaj, most már jönnek a tankok. Hallom őket. Igen, ott van egy. Ott van, az kell nekem. Te rohadék. Siess, tollas. Gyerünk, nehogy eltaláljanak. Mi az Isten? Hát, skacok, láthattátok, ahogy elloptam egy ilyen katonai repülőgépet. Hát nagyon sajnálom, hogy várjatok. Hát sajnálom, hogy ez sokkal rövidebb videó volt, mint az előbbiek, de szerintem nagyon jó volt. Várjatok. Egy pillanat.
elköszönök mindjárt, úgyhogy felrobbantok egy-két autót. Elnézést, ezt itt felrobbantjuk. Na, addig is. Én Kornél voltam. Sziasztok!